Néhány évvel ezelőtt valamit el kellett veszítenünk a PlayStation kínálatából, hogy valami fergeteges újat kaphassunk. A holland székelyű Guerrilla Games 5 különböző Killzone játék után látszólag búcsút intett a szériának, ám ennek köszönhetően megszülethettek a Horizon játékok, amik immár a Sony 6. legsikeresebb játék szériáját alkotják. November 14-én pedig új epizódot kap a sorozat. Jön a LEGO Horizon Adventures, amit a PlayStation frankfurti központjában próbálhattunk ki másfél óra erejéig. Mitől sikeres egy videójáték? A grafika a lényeg? A karakterek? A történet? Netán a harcrendszer? Természetesen ezek mindegyike fontos, ahogy sok más játékelem összessége is, de ha röviden kellene összefoglalnunk a siker titkát, azt mondanánk, hogy a játék legyen szórakoztató. Ennyi. Nem kell túlspilázni. Egyszerűen legyen annyira szórakoztató, hogy a monitorok és tévék elé tudja szögezni az embert hosszú órákra, napokra, akár hetekre is. Nem kell mindig gigászi open world, kismillió skin, 200 órányi melléküldetés, sem pedig ezernyi fegyver. Elég, ha a játék szórakoztató tud lenni. A LEGO Horizon Adventures pedig pontosan erre épít. Nem hibátlanul, összességében mégis sikeresen. Fontos leszögezni, hogy ez nem egy Traveller's Tale LEGO játék, ez a Guerrilla saját fejlesztése, ami persze megtartotta a TT LEGO játékainak legjobb elemeit, de adott egy jó adagnyi saját ötletet is a recepthez. A stílus például olyan, amit megszokhattunk már más LEGO játékokból. A LEGO Horizon Adventures mondhatni az első része a Horizon Zero Dawn sztoriát dolgozza fel, csak éppen olyan köntösben, hogy az egyszerre legyen emészthető a legfiatalabb játékosoknak és az olyan 30-as figuráknak is, mint mi. A bevezetőben láthatjuk, ahogy Aloy csecsemőként a rossz gondozásába kerül, ahogy felnő, ahogy gyakorol, ahogy megszerzi azt a fókuszt, aminek ebben a játékban is rengeteg hasznát látjuk majd. Ugyanúgy édesanyán keresésére és származásunk felderítésére indulunk, ugyanúgy szembe találjuk magunkat Hellisszel, és bizony Rost is ugyanarra a sorsra jut, csak épp családbarát állalásban. Minden mókás, minden vicces, ellenfeleink pedig nehezen vehetők komolyan, legyenek azok emberi vagy éppen mechanikus ellenlábasok. Az egész olyan, mintha egy interaktív LEGO filmet néznénk, annak minden bájával és humorával. A párbeszédek alatt például már csak a karakterek arca is megmosolyogtatják az embert, hát még a szövegük, aminek egyébként van magyar feliratozása, ráadásul azok alapján, amit láttunk a játékból, igazán igényesre és kreatívra sikerült a honosítás. A TT LEGO játékaihoz képest itt a világ minden egyes eleme LEGO elemekből áll. A még mindig lenyűgöző tolnekektől kezdve a karaktereken át az utolsó fűszálig, de még a vízesések is LEGO-kból épülnek fel, a végeredmény pedig varázslatos. Nem csak hogy gyönyörű a játék, a fények, a karakterek ruháinak kidolgozottsága és a különböző effektek, mint például a víz hullámzása, de hála a teljes egészében legósított világnak nincs egy négyzetcentiméternyi terület, egyetlen falevél sem, ami picit is kilógna az összképből, ahogy az sokszor kilóg a TT-féle LEGO játékokban. Az első másfél óra alapján két nagy részre oszthatjuk a játékpályáit. Kalandozós, felfedezős területekre, valamint egy picit nagyobb és nyitottabb részekre, ahol mindig harc vár ránk. Aloy alapvető fegyvere az íj, amivel egész gyorsan, egész nagy sebzéseket tudunk kiosztani ellenlábasainknak, de a harc során sok más is segítségünkre lesz. Egyrészt különféle eszközök, amiket extra felszerelésként találhatunk a pályákon, és amikből egyszerre egy lehet aktív. A próbakör során háromba futottunk bele. Az egyik egy olyan csizma volt, amivel nem csak duplát ugorhatunk, de még egy kis robbanást, így tűzsebzést is oszthatunk vele ugrásaink közben. Ez rendkívül jól időzíthető és nagyon hasznos tud lenni a harcokban, akár csak az az íj, amivel egyszerre több nyilvesszőt is kilőhetünk. A harmadik eszköz pedig egy hotdogos tan volt, mi más is lehetne ugye, ami robbanó hotdogokkal dobál meg mindent és mindenkit maga körül. Ha eltalál valamit, az biztosan nagyot szól, de mivel nem mi döntjük el, hogy éppen mely területet bombázza szét hotdogokkal, sokszor csak vicces káosz teremt a harcban, mintsem, hogy valódi segítségül szolgálna. Végül pedig ne feledkezzünk meg a fókuszról sem, aminek segítségével Aloy kijelöli az ellenfelek különösen sebezhető pontjait, amiket eltalálva kritikus sebzéseket oszthatunk ki. A harc jópofa vicces, a lehető leginkább családbarát, ugyanakkor, ha feltornázzuk a nehézségi szintet, amiből 5 áll rendelkezésünkre és a játék során bármikor váltogathatunk közöttük, akkor ha nem is lesz elképesztően nehéz, de kellő ügyességet és körültekintést igényel. Két pálya között pedig Mother's Heartban mulathatjuk az időt. Településünk a játék előre haladtával lesz egyre népesebb, hiszen folyamatosan szabadítjuk ki a kultisták által elrabolt falusiakat, számukra pedig különféle épületeket húzhatunk fel. A LEGO elemekből való építés nem annyira fontos része a pályáknak, mint egy Traveller's Tale LEGO játék esetében, Mother's Heartban viszont annál inkább.
Minden egyes viskó testre szabhatunk különféle tetőkkel, más és más stílusú falakkal, de még a kerteket is feldíszíthetjük, sőt, még magát a talajt is kedvünkre változtathatjuk, így könnyedén építhetünk például téli mesevilágot, amit mindenhol hóborít, de ha egy sivatagos Mother's Heart jobban fekszik ízlésünknek, akkor olyat is alkothatunk. Az épületeknek és kiegészítőiknek pedig gyakorlati hasznuk is van, hiszen különféle melléküldetéseket vállalhatunk a játékban, amik egy részét a sztorit előre mozgató pályákon, egy másik részét pedig Mother's Heartban teljesíthetjük. A játék első perceit a tutoriált Aloy-jal kell teljesítenünk, utána viszont megnyílik a kétszemélyes co-op mód, ami lehet online vagy offline co-op is. Aloy mellé eleinte Rost, majd Varl csatlakozik, akik szinte ugyanolyan képességekkel rendelkeznek, mint Aloy, csak míg a vörös csajszi íjjal lövöldözget, addig Varl például láncsáját dobálja ellenfelei felé. Mindkét játékos XP-t és fizetőeszközként szolgáló LEGO darabokat gyűjt a pályákon. Előbbi minden szintlépés után passzív, adott sorban megnyíló képességekkel ruházza fel a játékost, ilyen például a több életerő vagy a nagyobb sebzés. Utóbbiból pedig nem csak skineket, de extra képességeket is vásárolhatunk magunknak, amik egyaránt hatással lehetnek karaktereinkre és extra eszközeinkre, például a robbanó hotdogos stand sebzésére és aktív idejére is. Nem kell viszont nagy szerteágazó képességfára számítani. Ezt is a lehető legegyszerűbb módon alkották meg a készítők, az egyszerű, de nagyszerű elvét követve. Ez egyébként igaz a játék minden más elemére is. Érezhetően a fiatalabb korosztályt célozza a program, minden másodpercén tapintható, hogy itt a Horizon Univerzum családbarát tálalása volt a cél, és ezzel nincs is semmi baj. Lehetnének picit nagyobbak a pályák, lehetne picit több rendelkezésre álló fegyver, a legmagasabb nehézségi mód lehetne még egy fokkal nehezebb, és mennyivel menőbb lenne, ha egyszerre mindkét Horizon játékot tartalmazna a LEGO Adventures, de ezen apróságok mellett könnyen szemet hunyhatunk, hiszen a LEGO Horizon Adventures vicces, szórakoztató, könnyed, mégis izgalmas játéknak tűnik a próbakör alapján. A játék tökéletes választás lehet fiatalabb gamereknek, kisgyermekes családoknak és akár az olyan 30-as játékosoknak is, mint mi magunk, akik már elfelejtették, hogy nem kell mindig több tucat óráig farmolni egyetlen skint, hogy nem kell minden játéknak több száz órányi önismétlő tartalmat elénk raknia. Néha igenis jó, ha egyszerűen pihenünk, kikapcsolódunk és önfeledten szórakozunk a játékokkal. Néha kell, hogy visszaváltozzunk gondtalan gyermekké, a LEGO Horizon Adventures pedig éppen ebben segít. És nektek egyébként melyik a kedvenc LEGO játékotok? Írjátok meg nekünk kommentben, és ha tetszett a videó, akkor ne felejtsétek el a lájkot és a feliratkozást sem. Köszönjük a figyelmeteket, találkozunk a következő alkalommal. Addig is, sziasztok! There. That's where they found you. All Mother Mountain. A sacred, mysterious place. Watching... I thought it was that one over there.